az én édesapám az egy nagyon előre gondolkodó, vagy előrelátó ember volt, és talán 12 éves lehettem, amikor megkaptam az első számítógépemet, egy Commodore Plus 4-et, ami hát akkoriban azért nagyon ritka volt. Nem voltunk egyébként gazdagok, de az apukám azt gondolta, hogy ez egy jó befektetés lesz hosszú távra. Így utólag azt kell, hogy mondjam, hogy igen, és hogy hát milyen hatást gyakorolt rám, hát teljesen elmerültem benne. Még arra is emlékszem, hogy kettő darab játékot kaptam hozzá, illetve egy Basic-be bevezető alapkönyvet, és ezzel a két játékkal játszottam hetekig. Hát, ha most ezeket a játékokat megnéznék, akkor sírva nevetnék valószínűleg. Az egyik az egy légicsata nevű csoda volt, amiben tényleg bele kellett azt képzelni, hogy itt légicsata történik, karakterek rohangáltak ide-oda. Úgyhogy idő után azt kell, hogy mondjam, a Commodore Plus 4 egyébként és a Commodore 64-hez képest inkább programozás szempontjából volt izgalmas, mint játék szempontjából. Nem voltak benne sprite-ok, nem volt hozzá olyan hangcsip, ami a Commodore 64-ben, viszont programozás szempontjából nyíltan volt, úgyhogy viszonylag gyorsan, én 12 évesen már Basic-ben elég jól tudtam programozni, és 13 éves koromban pedig már nagyjából az assembly-t kezdtem el tanulni, azt már nem magamtól, mert azért az nagy truváj lett volna, de ugye a közelünkben volt a Csokonai nevű művelődési központ, gyakorlatilag egy 3 perces sétával én el tudtam oda menni, és még éppen be is tudtam jutni a pénteki klubokban, mert akkor még nem voltak annyian, és ott volt már egy olyan társaság, nálam azért jellemzően 3-4-5-6 évvel idősebbek, akik már komolyan tudtak programozni, és nem csak programozni, nem játékokat is tudtak feltörni, meg demókat tudtak írni, és gyakorlatilag én tőlük tanultam meg azt, hogy mit is lehet kihozni mondjuk egy Commodore Plus 4-ből. Ugye volt akkor egy ilyen Kokomlista nevű intézmény, amiben tiltották a nyugati technológiának a behozattalát. A Novotrade ilyen szempontból kívánságos helyzetben volt, hogy ő tudott Commodore 64-eket behozni, és amennyire én tudom, vagy amennyire emlékszem rá, vagy így utána néztünk, Commodore Plus 4-ből sokat kapott a Novotrade, pontosan azért, mert külföldön eladhatatlan volt. Egyszerűen nem voltak olyan képességei, mint a Commodore 64-nek. Egyébként úgy visszaemlékezve, hogy én általános iskolába jártam, nekem volt egy Commodore Plus 4-em, meg egy Tamás nevű nagyon jó barátomnak egy Commodore VIC-20-a. Az iskolában nem létezett számítógép egészen talán 7-es, 8-as koromig, és akkor az egy nagy szó volt, hogy az iskola kapott egy Commodore 64-et, amin tudom, emlékszem, megírtuk Basic-be az összes ilyen síktestnek a kerület meg terület számító programját, és azért kaptam egy 5-öst. De úgy az, hogy mi a számítógép, az embereknek a nagy többsége nem tudta, és nem is nagyon értette. Az igazából ilyen csodaszámba ment gyakorlatilag akkoriban. Sokan jártak ki később, ugye ez még én 12-13 éves koromban kaphattam meg, utána, vagy abban az időszakban kezdtek el Commodore 64-eket becsempészni, ezt nagyon sokan csinálták, tehát mi is hoztunk haza Bécsből szétszedve Commodore 64-et később. Szerintem ez egy nagyon általános dolog volt, tehát ilyen nagyon konkrét sztorit azért nem mesélek el, nagyjából mindegyik ugyanúgy zajlott, általában vagy egyben eldugva valahol a kocsinak egy különböző részébe, vagy szétszedve, darabokra szedve hozták be, de a vámosok nem nagyon foglalkoztak ezzel. Hát én azt mondanám, hogy a Csokonai volt nagyjából a szoftvereknek a forrása, illetve hát nyilván voltak más helyek is, ahol lehetett másolni. Én ilyen szempontból könnyű helyzetben voltam, ugye közel laktam a Csokonaihoz, rögtön bekerültem oda, és amikor megláttam, hogy ott mi van, hogy mindez lehet hozzájutni ingyen, akkor eszembe nem jutott más forrást használni. Egyébként is azért ezek a szoftverek viszonylag drágák voltak, ha egyáltalán hozzá tudtunk férni. Nyilván a külföldi szoftverek azok nem is nagyon jöttek be az elején, vagy legalábbis azokon a csatornákon, amin hivatalos, ott nem hoztak be. Akik esetleg külföldön jártak, azok hoztak be szoftvereket, és egyébként ennek nem kis részét a Csokonaiban is törték fel a hozzáértők. Ilyenben egyébként gyakorlat szintjén én is részt vettem. A Commodore Plus 4 esetében ez gyakorlatilag úgy nézett ki, hogy betettük szépen az eredeti gyári kazettát, és akkor amikor kiírta a képernyőre azt, hogy elkezdi tölteni ezt a szoftvert, utána nem sokkal később meg lehetett szagítani egy billentyűzet kombinációval, utána belementünk a töltő rutinba, egy picit átírtuk, hogy ne a programot indítsa el, hanem egyszerűen csak töltse be, és onnantól kezdve ez a szoftver másolható volt, tehát hogy a törés az viszonylag egyszerű volt, nyilván a gépi kódhoz, az assemblyhez kellett érteni, és tudni magát a kódot olvasni, hogy mit csinál, onnantól kezdve ez a program meg volt törve, úgyhogy a Csokonai esetében sok esetben az ilyen külföldről behozott kazetták, meg egyebek, azok ott törődtek meg bent abban az intézményben. Gyakorlatilag kihalásos úton lehet bekerülni, ami igazából azt is jelentette, hogy fiatalokról van szó, hogy szinte lehetetlen volt egyébként, eleve ajánlókat kellett szerezni. Nekem nagyon nagy mázlim volt abban, hogy a közelemben lakott egy barátom, aki amigás volt egyébként, és ő beajánlott, és akkor rákerültem egy várólistára,
Szerintem láthatták rajtam azt is, hogy azon túl, hogy én szoftvereket másolok, én azért ugye kezdek érteni is a géphez, meg programozom, meg egyebek, és akkor ilyen szempontból talán, de ezt nem tudom nyilván alátámasztani semmilyen konkrét ténnyel, szerintem előbb kerülhettem be a Csokonaiba. Még mai napig megvan az igazolványom, azt hiszem 208-as volt az első sorszámom, tehát én voltam a 208. aki a Csokonai klubban bekerült, és akkor pénteken mehettem, mert ugye szombaton nyitott volt a klub, akkor általában azért többen be is jutottak, de a péntek az olyan szempontból is izgalmas volt. Hát egy kicsit ilyen belterjesebb volt, tehát akkor mentek be azok, akik tudtak programozni, akik tudtak benfentes információkat, meg péntekenként vetítették az összes külföldi filmet ezzel a monoton magyar szinkronnal, és akkor az összes Arnold Schwarzenegger filmet, miközben ment a kopizás, ott megnéztük, hát ugye amikor ott valami újdonság bejött, mondjuk az Arnold Schwarzeneggernek a Commando című filmje, akkor tele volt az előtér, és mindenki azt hallgatta, a siralmas, egyébként jó fordítással, de egy monoton hanggal, ami szerintem sokak fejében még most is így előjön, akik ezt annó végig hallgatták. Úgyhogy nem volt egyszerű a Csokonaiba bekerülni, azért is mindenki nagyon-nagyon odafigyelt arra, hogy befizesse a negyedéves klub tagsági díjat, mert ha elmaradt vele, akkor utána kikerült a Pixisből, és onnantól kezdve nagyon-nagyon nehéz volt újra visszakerülni. Velem egyébként egyszer előfordult egy ilyen, azért van az igazolványomon áthúzva a 208-as szám, és utána egy 241-es. Sorbanállás talán az elején volt, azért mindenki úgy viszonylag véletlenszerűen időzítette az érkezését. A gépet azt mindenki hozta magával, a monitorokat is hoztuk magunkkal, cipeltük, tehát nyilván azok voltak előnyben, akik autóval jöttek, hát volt, hogy én is elvittem a gépemet, az egy 500 méteres séta volt, amik egy Junos tévét, mire oda elvisz egy 13 éves gyerek, hát azért ez nem volt egyszerű, meg otthon is ki kellett játszani anyutaput, mert azért nem engedtek nagyon meg mindent, úgyhogy erre se volt mindig lehetőség. Ugye mivel a klubtagság az korlátozó volt, ezért nem volt tömegnyomor. Egyébként érdekes, hogy ugye gyerekként én ezt úgy éltem meg, hogy ez egy hatalmas terület, ahol ezek az összejövetelek tartanak, és most nemrég ott voltam a 2 gyerekemmel, egy ilyen retro partin bementem, és olyan kicsi volt az egész, tehát olyan pici szűk volt, hogy fértünk el itt annyian. Ki volt használva elég jól a tér, nyilván itt több sorba sorakoztak a gépek, kicsit elkülönülve egymástól a különböző tábor, a spektrumosok, meg a commodorosok, meg azon belül is a Commodore 64-esek, meg a plusz 4-esek, hogy ne legyen konfliktus, persze volt, de ezeket tök jól viccesen lekezelte alapvetően mindenki, és hát orba szájba ment a másolás minden fronton, meg persze a dumcsizás, meg a röhögcsélés, meg a tapasztalatnak a megosztás, az ilyen titkos benfentes információké. Úgyhogy elképesztően jó és nagyon kellemes légkör volt gyakorlatilag mindig, úgyhogy ilyen szempontból ugye a Csokonai vezetése, meg a Tóth Lajos, aki ezt az egészet kitalálta, hát le a kalappal, és így tényleg szuper volt. Én első alkalommal nem is nagyon vittem gépet, mert nem is tudtam, hogy hogy működik ez a része, és először egyébként érdekes módon nem is a barátommal mentem, hanem egyedül, viszont ez a társaságnak a nyitottságra jellemző, hogy oda mentem egy Commodore Plus 4-es, hát nekem akkor bácsi volt, az körülbelül annyi idős lehetett a pasi, mint most én mondjuk, és akkor mondtam neki, hogy szeretnék programokat másolni, és mondta, hogy persze, hoztál le üres kazettát, és már is egy 60 perces kazettát televettünk játék, és így boldog voltam, hogy úristen, hát mondom, viszem haza, és ez fantasztikus. Úgyhogy ilyen nagyon-nagyon baráti volt a légkör, és mindenki nyitott volt, tehát nem volt olyan, hogy oda mentél valakihez, és akkor azt mondta, hogy menj innen. Tehát, hogyha te abba a kasztba tartoztál, ami ugye a kaszt az egyenlő a számítógéped és a típusa, akkor ott nagyjából gond nélkül mindent el tudtál intézni, és meg tudtál beszélni. Én azt gondolom, hogy amikor én elkezdtem járni a 12-13 évemmel, én akkor nagyon az alja voltam korban, tehát hogy mondjuk azt mondanám, hogy aki a pénteki klubba bejutott, az a 12-13 év az a határeset volt, de nem sokan. Ami jellemző korosztály volt, szerintem ez a 17-25, tehát abból voltak nagyon sokan. Egyébként jellemző Csokonaira, hogy nagyon sok ebbe a korosztályba tartozó ember mai napig ezen a területen dolgozik, tehát újságot indítottak, meg számítógép, meg szoftverkereskedést indítottak, stb. És aztán volt még egy idősebb korosztály, ezek a szaki kategóriák, akik mondjuk ilyen 40-50 pluszosak, akik inkább elektronikatechnikai szempontból értettek a dolgokhoz. Egyébként rájuk volt jellemző azt, hogy meg tudtak oldani olyan dolgokat, amihez ez a korosztály nem feltétlenül értett még, tehát nem a szoftveres részéhez. Mondok egy példát, Commodore Plus 4-re megjelent egy Botticelli nevű rajzolóprogram, ami szenzációs volt abban az időszakban, tehát elképesztő volt a tudása, és ezt a programot egy hardveres kulccsal védték. És ezt a hardveres kulcsot ott egy ilyen 50 éves szaki oldotta meg, hogy kitalálta, hogy milyen áramkörből rakódik ez az egész össze, és akkor ő ebből egész szép profitot csinált. Egyébként hozzáteszem azt, hogy valamiből profitot meg pénzt csinálunk, az egyáltalán nem volt jellemző. Az ő esetében egyébként igen, tehát ő ezeket a Botticelli hardware kulcs dugókat,
Hát most nem emlékszem már az ára, de nagyon súlyos pénzekért árulta, nyilván a szoftver árahoz képest még mindig olcsó, és ebből ő elég jól el volt azokban a hetekben, amíg a Botticelli mindenkinek nem vásárolta. Megmondom őszintén, hogy a Csokonai ez egy ilyen védőburok volt nekem, meg azoknak, akik oda jártak, és ott az, hogy pénzért árulunk valamit, ez egyáltalán nem volt jellemző. Tehát ott tényleg mindenki szívességet tett a másiknak. Azon kívül biztos, hogy volt ilyen, és szükség volt rá. Mi erről azért nem tudtunk, és azért nem is foglalkoztunk vele, mert ott mindenhez mindenki ingyen hozzájutott, és általában senki nem kért semmiért pénzt. Nyilván ez egy kiváltságos helyzet, Budapest, egy adott kerülete, főleg akik itt a környéken laknak. Aki esetleg távolabb lakott, meg vidéken, ugye hát nem volt internet, meg még olyan se, hogy telefonon keresztül modemen átküldünk bármit is, annak nem volt más lehetősége, mint így igénybe vette ezeket a szolgáltatásokat. Nem voltak hasonló klubok tudomásom szerint Magyarországon, tehát ilyen szempontból a Csokonai az évekig, meg a Csokonai által rendezett ilyen komputerkarácsonyok az évekig egyedülállóak voltak a tekintetben, hogy összehozták ezt a csapatot. Hát ugye a Csokonai pénteki klubnak az egyik fő szenzációja maga a számítógépes összejövetel és másolás volt, de volt egy mellékszenzáció, ott kint a bejáratnál, nagyjából ilyen 30 soros székkel, hogy friss, aktuális, nyugatról behozott filmeket vetítettek le azoknak, akik egyébként a pénteki klubban ott voltak, és hát tényleg elképesztő filmek voltak, olyan filmek, amiről így az ember egyébként álmodni sem mert volna, hogy ezeket meg tudja valahol nézni otthon, a magyar televízión keresztül. Ezek ilyen tipikus nyugatról származó kasszasiker filmek voltak, általában izmos és erős emberekkel, ugye Schwarzeneggerrel, stb. Sylvester Stallone-val, mindig behozták a legújabbakat, és ezt valaki, ha jól emlékszem, egy Posgai nevű, nem vagyok benne biztos ember, ez nagyon jól szinkronizálta, legalábbis ami a fordításokat illeti, hát a hang az iszonyatosan monoton volt egyébként, és hát egy ilyen komolyabb filmre tényleg így tele lett az egész, és azt kell, hogy mondjam egyébként, hogy ez így vákumként át is szívta néha a számítógépes társaságot a videókazettás mozivetítős társaságba. Nem tudom pontosan, hogy honnan jöttek ezek a filmek, ugye azért voltak akkoriban olyan emberek, akik valamilyen úton, módon ki tudtak jutni rendszeresen külföldre, nyugatra, és akkor hoztak magukkal ilyeneket. Feltételezem, hogy ők intézték, de én ebben részében nem láttam bele. Ezeket a hát ilyen amatőr módon szinkronizált filmeket én azt gondolom, hogy a Csokonai klubtagsága, a pénteki számítógépes klubtagság láthatott először, és szerintem innen juthatott el egyébként azokban a háztartásokban, azokban a szerencsés háztartásokban, ahol voltak mondjuk videomagnók, meg videókazetták lejátszására alkalmas eszközök. A moziba ilyen filmeket nem lehetett látni. Tehát gyakorlatilag mi ott tényleg ilyen szempontból is egyedülálló az a médium, vagy az a vizuális információ, amihez hozzájutottunk. Aztán ugye, ahogy teltek az évek, egy picit így puhult ez az egész, és ahogy közeledett 89, úgy már egyre inkább átjutott hozzánk a hagyományos, vagy az ilyen engedélyezett csatornákon is ezek a filmek, és akkor bekerültek a moziba normálisan szinkronizálva, de alapvetően azelőtt nagyon keveseknek adott meg, hogy ilyen típusú filmeket lássanak. Nyilván ebben még szerepe volt annak, hogy ugye akik közel laktak, például a határozatok láthattak már ilyen német televíziókat, és akkor a német televízió már levetítettek ilyen filmeket. Ez is egy forrás volt egyébként, tehát hogy vettek fel így filmeket, és akkor ezeket alá szinkronizálták még. Ugye én 12-13 éves koromban nem pontosan érzékeltem azt, hogy miben is élünk. Ugye hát most a kommunizmus az, amiről egy picit beszélnék, és én olyan családból származom, ahol nagyon fontos volt a vallás, és emlékszem arra a pillanatra, amikor első áldozóként jöttünk haza édesapámmal, édesanyámmal, a testvéremmel a templomból, és hát édesapám összetalálkozott egy kollégájával, és ennek nem örült, és aztán később én megtudtam, hogy miért nem örült, azért nem örült, mert hát a templom meg a vallás az nem összeférhető a kommunizmussal, és épp azért apám egy picit aggódott, hogy mi lesz, hogyha ő majd kap egy feljelentést arra, hogy ő a fiát templomba járatja, meg első áldozóvá teszi, úgyhogy ez elég jól leírja azt, hogy milyen kötöttségek mellett éltünk akkor, és ehhez képest, amihez meg hozzáfértünk, az meg adott egy elképesztő nagy szabadságot, és nem véletlen az, hogy akik ehhez hozzáfértek, azok keresték azokat a megoldásokat, amivel még jobban ki tudják fejezni azt, hogy valójában szabad vagyok. Nyilván ez nem 12-13 évesen fogalmazódunk meg az emberben, hanem már mondjuk 15-16 évesen, de nem véletlen az, hogy belementünk olyan dolgokba, hogy megtörtünk játékokat például, mert egyszerűen ezzel is kifejeztük a rendszerrel való szembenállásunkat. Itt sem arról volt szó, hogy mi ezért pénzt kaptunk volna, senki nem kapott pénzt, maximum dicsőséget, hogy abba a programba beleírhattuk a nevünket, hogy
megtör, cracked by Coco, és akkor az egy elképesztő jó érzés volt, és egyébként ezek a szoftverek a mai napig ott vannak fönt, és hordozzák ezeket a nyomokat, nem konkrét neveket, de azokat a neveket, amire mi mindannyian emlékszünk még ebből az időszakból. A Commodore Plus 4-en nem voltak igazából, nagyon kevés olyan játék volt, ami nagyon jó volt, és játszható volt, és addiktív volt. Nem volt jó a zene, meg a grafika is elég silány volt. A játéknak a megtörése volt igazából élvezet ebből a szempontból, azt, hogy meg tudod csinálni, bele tudod írni a nevedet, és akkor ennek voltak különböző lépcsői. Tehát először eljutottál addig, hogy megtörted a játékot, beleírtad szépen a cracker nevedet, azt a becenevet, amit csak a csapat ismer, nyilván a valódi vezeték keresztnevedet nem. Aztán utána megcsináltad azt, megkerested azt a helyet, ahol a játékban be tudod állítani, hogy örökéletes legyen a játék, és akkor egy tréner verziót is ki tudtál adni. Aztán rájöttél arra, hogy te ebbe még egyéb dolgokat bele tudsz rakni, mert belefér a memóriába, olyan feliratokat, scrollokat, meg egyéb ilyen technikai truvályokat, amitől még jobban fog kinézni ez az egész, és akkor utána már eljutotta az ember odaig, addig a szintig, amikor azt mondta, hogy ahhoz, hogy én kifejezem magam, és el tudjam mondani azt, hogy én mennyire értek ez a technikához, és mennyire 110-120%-osan ki tudom pörgetni azt a gépet, ahhoz nem is kell, hogy én megtörjem, hanem egyszerűen elkészítem ezeket a dolgokat, amit egyébként ilyen megtörött játékokba beletennék, és akkor ez lett az alapja annak, hogy akkor készítsünk demókat, mutassuk meg, hogy mi mit tudunk, meg mit tudunk kihozni a gépből. A demózkennek a kialakulása az egyúttal azt is jelentette, hogy az ilyen egyfős programtörők, meg programfejlesztők, azok inkább ilyen csapattá avanzsáltak. Tehát a csapatban már meg lehetett osztani a munkát, ki az, aki a legjobban ért a grafikához, ki az, aki a legjobb scrollokat, ilyen futószöveget írja, ki az, aki legklasszabbul tudja összehozni a zenéket. És ezek a csapatok egyébként nyilván versenyeztek is egymással. Tehát ki tudja megtörni legelőször azt a szoftvert, meg ki tud legtöbbet kihozni leggyorsabban az adott gépből. Tehát ilyen szempontból volt egy nagyon komoly rivalizálás, de ez mind baráti volt egyébként. Üzengettünk is egymásnak, tehát alakultak így csapatok, a Csokonain belül is volt, a Commodore Plus 4-en belül legalább 4-5 olyan csapat, ami ezt a tevékenységet űzte, de voltak vidéken is, és akkor ment a versengés, hogy és akkor néztük, elővettük a demót, és akkor azt láttuk, hogy volt egy Kecskemét vagy egy szegedi csapat, és valami elképesztőt tettek le az asztalra, és akkor elkezdtük a kódot bújni, hogy hát ez hogy csinált, és akkor néztük, hogy Jézusom, hát ez hogy nem jutott eszünkbe. Tehát elképesztő felismerések voltak benne. Tényleg egyébként az ember ilyenkor már picit eljutott arra a szintre, aki látott gépi kódot, hát a gépi kód az úgy néz ki, hogy van 3 betű, meg valami 16-os számrendszerbe kódolt szám, és akkor ilyen 3 betűs, meg 16-os számrendszerbe készült számokból rakunk össze egy programot, vagy rakunk össze mondjuk egy játékot, vagy bármit. Eljutottunk arra a szintre, amit tényleg a Matrixban is ilyen kulcsmomentum, hogy látod a kódot, és tényleg olyan volt, hogy ami más számára egy ilyen kusza, érthetetlen valami volt, mi ránéztük, és akkor tudtuk, hogy ja, igen, itt van az a rutin, így tudtunk például megkeresni a dolgokat, hogy örök életet hol kell be. Ez a rutin, akkor itt ez rajzolja ki a pályát, és akkor itt lesz meg a hegyecske, meg a nem tudom, dombocska. Tehát, hogy tényleg eljutott az ember ilyen szintig. Úgyhogy igen, ment a rivalizálás a csapatok között, és ez hajtotta előre az egészet, tehát elképesztő, hogy mi mindent ki lehetett hozni egyébként egy gépből. Érdekes módon a Demoscam még a mai napig foglalkozik ezekkel a régi gépek, és én nemrég vettem elő ilyen Commodore 60-es demokat, amiket mostanában írtak, és hát elképesztő. Tehát, hogy azóta is fejlődött, és a színkorlátokat átlépték például, hogy egyszerre hány darab szín tud megjeleníteni a gép, megtiszterezték ezt a számot mindenféle trükkökkel. A programozói tudás az leginkább, az első időszakban az leginkább mindenki magától, aztán meg az egymással való megosztás működött. Persze voltak a gépekhez könyvek, szerencsésebbek kaptak basic könyvet, egyébként nekem is volt egy basic könyvem, és akkor abból sok mindent le tudtam nyúlni, de az, hogy például a gépi kód, ami a számítógépnek a legmélyebb és legközelebbi programozását teszi lehetővé, hogy abban mit lehet csinálni, meg hogyan lehet csinálni, az első időszakban semmilyen úton módon nem állt rendelkezés, úgyhogy ezeket nekünk kellett kitalálni és megfejteni. Egyébként tök jellemző, hogy abban az időszakban én például egyszer bevittem az iskolába a gépemet azért, hogy megmutassam, hogy hogyan működik, mert a matek tanárom az kíváncsi volt rá, és akkor megmutattam azt, hogy hogyan lehet leprogramozni azt, hogy a matematikát hogyan tudja segíteni a számítógép. És akkor nyilván ezt basicben mutattuk meg, hogy körnek a kerülete, számítás, ez kb. Egy ilyen egyszerű 3-4 soros programmal megvalósítható. Úgyhogy maga az, ahogy ehhez a tudáshoz hozzájutottunk, az alapvetően az egymással való megosztás. Itt is egyébként megmutatkozott egy versengés, tehát ki
például a Commodore Plus 4-nek 2 csatornás hanggenerátora volt, ki tud esetleg belecsempészni valamilyen trükkel még egyet, tehát hogyan lehet mondjuk három hangcsatornát megszólaltatni, mert egyébként meg lehetett. És akkor ilyenek vitték előre, mindenki ült otthon is próbálkozott, és magától rájött dolgokra, aztán ugye a csokonaiba, meg egyszerűen megosztották egymással, meg egyébként ilyen szempontból még a komputer karácsony is egy ilyen nagy olvasztó tége volt azok számára, akiket érdekelt ez a témakör, és nagyon kíváncsiak voltak arra, hogy hogyan lehet ebben még klasszabb dolgokat kihozni. A csokonaiba, aki bejutott, az valami, legalábbis a pénteki klubban, az valamilyen szinten az akkori átlaghoz képest is már szerintem magasabb tudással rendelkezett. Egyébként igen, voltak ilyenek, de ezek jellemzően nem is a klubon belül, hanem az, hogy valaki mondjuk Pesten lakott, van, aki meg Győrbe, és akkor 2 demócsapat esetleg egymásnak esett, hogy te milyen, nem tudom, béna vagy, mert nem tudod ezt meg azt megcsinálni, még itt tartunk. Tehát, hogy ilyen szintű kardozások voltak, de ez a lémerezés, ez nem volt feltétlenül annyira jellemző, különösen a klubon belül, mert nagyon egyivású csapat jött létre. Meg mondom, én fiatalként, vagy nagyon az egyik legfiatalabbként igazából azt éltem meg, hogy ha engem érdekelt a dolog, és kíváncsi voltam arra, hogy hogyan lehet megcsinálni, akkor nekem azt elmondták, és megtanították, és megmutatták. Tehát, hogy nem érzékeltem nagyon ilyesmit. Igazából összehasonlítási alap, meg talán azért nem volt nekem, számomra ez most már inkább ilyen zárójeles megjegyzés, mert ugye én a Csokonai közelébe raktam, tehát akit én ott ismertem a környéken, és számítógépes volt, az benn volt a Csokonaiban is, tehát hogy nem volt olyan, hogy na neked van számítógéped, de te nem tudsz programozni, mert az én környezetemben az volt a természetes, hogy akinek számítógépe van, az nem csak játékra, sőt egyre inkább nem csak játékra használja, hanem arra, hogy kihozzon belőle valami izgalmasat, tehát mintha én egy festő lennék, és keresném a legklasszabb impressionista festményt, úgyhogy ezt saját magamból hozom ki. Ugye az a korosztály, amiben én voltam mondjuk a 12-13 éves, és mondjuk így a 18-19-ig bezáróan, talán az volt a legaktívabb ebben az egész történetben. Én azt gondolom azért, mert ez az időszak, amikor egy picit így tínédzseré válunk, és egy picit lázadunk, ráadásul ugye a rendszer azt gyakorlatilag kihozta azt, hogy igen, kell, hogy lázadjunk, és kell, hogy megmutassuk magunkat. Úgyhogy ez lehetett az egyik oka annak, hogy ez a 12-18 éves korosztály volt az, aki nagyon-nagyon durván aktív volt ezen a területen. Nyilván ebben benne volt az is, hogy ez az a korosztály, aki még ráér, mert ugye vagy általános iskolát fejez be, vagy valamilyen gimnáziumba, szakközépiskolába jár, és igazából még nem nagyon van nagyon komoly dolga, kellően nyitott, tud lenni egy ilyenre, és akkor ez az egész így összességében azt generálta, hogy ő hozzámer nyúlni ahhoz a géphez, ki tud próbálni dolgokat, nem gondolkodik azon, hogy mi lesz, hogyha megnyomom nem tudom, az Enter gombot, meg beírok egy ilyen kódot, és nem megy tönkre a számítógép. Pillanatig nem gondolkodtunk ilyeneken, hogy mi lesz, hanem egyszerűen csak azt néztük, hogy ezt meg tudjuk-e csinálni, és kész. Az ilyen csapatokba bekerülni azért nem volt egyszerű, tehát az le kellett tenni valamit. Ugye jellemző erre az időszakra, amikor elkezdtem ilyen demókat írni, még az első néhány demóm, hát az így utólag is azt mondom, hogy nem volt vállalható, nyilván nem volt meg még akkor hozzá szaktudásom, viszont én is egy csapathoz akartam tartozni, ezért megalapítottam a saját kis csapatomat, amiben egy személyben én voltam a tag. Aztán ahogy múlt az idő, így már le tudtam tenni ezt az asztal, és akkor engem is bevettek csapatokba, de tényleg kellett hozzá felmutatni azt, hogy te meg tudtál törni egy ilyen programot, meg tudtál írni egy olyan demót, amiben ilyen-olyan különlegességek vannak, esetleg egyébként ez is egy jellemző dolog volt, én ebben elég jó voltam, Commodore 64-ről át tudtál írni valamit, mondjuk Commodore Plus 4-re, tehát én Commodore 64-nek a zene lejátszó rutinját, azt átírtam Commodore Plus 4-re, úgyhogy a 3 csatorna is valamilyen szinten megvalósult, és akkor ez egy nagy truváj volt akkoriban. Talán ez is volt az egyik, ami miatt mondjuk én bekerültem egy csapatba, és akkor már ott együtt írtunk demókat. Nyilván, hogyha valakinek volt egy speciális szaktudása, akkor ez nagyon vonzó tudott lenni a csapat számára, és akkor ez szintén egy ilyen belépő volt ahhoz, hogy na, akkor te tagja legyél annak az egyébként híres csapatnak. A csapatmunka az egy nagyon, azt gondolom, hogy csapattól függő megvalósítás mentén ment, mert voltak olyan csapatok is, akik területileg nagyon elkülönültek. Én a saját példámat tudom hozni, ugye a mi csapatunk az viszonylag közel lakott egymáshoz, egyébként egy 3 fős csapat volt. Nálunk az volt a jellemző, hogy összejöttünk a haveromnál, és akkor ott elkezdtük 10-kor, 11-kor a kódolás, és akkor ment ameddig ment. A cimborámnak az édesanyja hozta mindig a kaját, ezzel nem nagyon foglalkoztunk egyébként, és akkor
este 8-9 fele már haza kellett menni, mert mégiscsak 12-13 évesen haza kéne jutni, egyébként 100 méterre laktam onnan, csak anyámék már elkezdtek aggódni, de hogy orba szájba kódoltunk együtt, és akkor valaki kódolta, a másik megmondta az ötleteket, akkor hogyha valaki grafikus volt, akkor az nyilván hozta a grafikát, megrajzolta előtte, de jellemzően mi azért alapvetően együtt dolgoztunk, és együtt találtunk ki dolgokat. Tehát emlékszem egy Beach Mega demóra, amit egy nyári délutánon alkottunk meg, nyilván már meglévő eszközkészletből összeraktunk, de hogy maga az ötlet az, hogy tenger van a háttérben, és akkor egy cápának a kis uszonya följön, az ott találódott ki, és akkor azt ott kódoltuk bele. A Commodore Plus 4-es demoscanben alapvetően, ugye ez viszonylag korán volt, ott még nem nagyon voltak lemezújságok, legalábbis az elején. Az információ megosztásnak az egyetlen igazi útja az volt, hogy fogtuk a másiknak a demóját, és megnéztük szépen a kódját, hogy az hogy csinálja. Tehát, hogy a szoftverből tanultuk meg, ugye gyakorlatilag visszafejtettük, de hát nem kellett visszafejteni, mert ez gépi kódban volt, hanem egyszerűen agyban feldolgoztuk azt, hogy ja, ez a rutin, ez ezt csinálja, ilyen regisztereket írogat. Egyébként tényleg elképesztő, mai napig emlékszem olyan kódokra, hogy itt a képernyőt azt úgy kell törölni, hogy meghívod a C567-es rutint, vagy a D88B-t, mert az máshogy törli, nem csinál entert utána. Tehát, hogy gyakorlatilag mi a kódokból tanultuk meg azt, hogy mit hogyan lehet csinálni, azon túl, hogy egymást is tanítottuk. Hát ugye az, hogy én viszonylag fiatalon elkezdtem járni a Csokonaiba, és gyakorlatilag már ilyen majdnem kész programozóként 14 évesen pályát kellett, hogy válasszak, az ugye egyértelművé tette, hogy nekem valami műszaki szakközépiskolába kell mennem, és akkor ez volt a sokak által még a mai napig Landler Jenő műszaki szakközépiskola és technikumként ismert, egyébként most már újpesti műszaki szakközépiskola volt, én oda kezdtem el járni, és akkor ott megint találkoztam saját magamhoz hasonló srácokkal, akik ugye nem a Csokonai környékén laktak, de más formában megszerezték ezt a tudást, és ott is elképesztő dolgokat csináltunk, meg hoztunk ki. Hát ugye ez volt az időszak, amikor már pár évvel később már volt PC például, és akkor emlékszem arra, hogy volt egy ilyen novel hálózat ott a suliban, ami nem tudtuk, hogy milyen információk vannak, tehát akkoriban nyilván nem volt olyan, hogy át tudod írni a jegyedet mondjuk egy ilyen elektronikus rendszerben, de úgy mozgatott, meg kíváncsiak voltunk arra, hogy vajon mi lehet azon a hálózaton. És akkor én azt csináltam, hogy ugye régen floppy lemez dívott, ugye a kazetta után az volt az újabb truvá, és az volt, ami nagyon klassz dolgokat lehetett, vagy adatokat lehetett vinni, és akkor floppy lemezen volt egy 512 bájtos információs blokk, ezt a boot szektornak nevezték, és én arra írtam egy olyan kódot 512 byte-ban, ami gyakorlatilag nem csinál mást, mint ha berakod, akkor arról bootol be, elindítja ezt a kódot, és az pontosan úgy nézett ki, mint ennek a hálózati belépő képernyőnek a képernyője. És akkor megkértem a tanárt, hogy tanár úr, kedves tanár, lépjen már be a hálózatra, mert valamit meg szeretnék nézni, és akkor a tanár úr belépett a hálózatra, de ő nem tudta, hogy ez az én kódomba lépett be, és beírta a jelszavát, és onnantól kezdve be tudtunk menni az iskolai hálózatba, aminek egyébként az előnye megvolt, hogy akkor onnantól kezdve hozzáfértünk például a nyomtatóhoz, tehát tudtunk nyomtatni, és hát a nyomtató az meg egy másik igen klassz lehetőséget teremtett meg, például tudtunk nyomtatni mozijegyet. Tehát abban az időszakban a mozijegyek tényleg úgy néztek ki, mint manapság mondjuk egy ilyen blokkocska, amit minden vásárlás után megkapsz, volt egy adott formátum, hova írják a filmnek a címét, hova szól a jegy, stb. Ugye a mozi pénztárban a jegyellenőrzésnél általában idős nénik voltak, akik csak így ránéztek a jegyre, de egyébként tökéletes hasonlásokat lehetett készíteni, és akkor miután be tudtunk lépni az iskolai hálózatba, és hozzáfértünk a nyomtatóhoz, akkor onnantól kezdve mi tudtunk moziba menni is ingyen, ami megint egy ilyen, ez a rendszerrel volt szembeállás, hogy mi ezt is meg tudjuk csinálni, és tényleg elképesztő jó társaság alakult ilyen szempontból. Sok filmet néztünk, hát persze aztán voltak nagy pofárások, amikor bementünk mohóságunkban egy olyan filmre, amit aznap kezdtek el vetíteni, azt nem csütörtökönként volt a forduló, és telt házas volt, és nem tudtunk hova leülni. Ott volt a mozijegyünk, ami szólt a nem tudom, jobb szélső 8-9-re, de nem tudtunk odaülni, mert már eladták azt a helyet, és igazából sehol nem tudtunk ülni, úgyhogy kuporogva, meg Google-van, meg itt, de azért megnéztük azt a premier filmet nagy nehezen. Én azt gondolom, hogy ez a fajta szabadságkeresés úgy általánosságban egyébként jellemző volt a magyarokra. Nyilván az, hogy a számítógéppel mit lehet megcsinálni, ez egy nagyon-nagyon szűk körnek adott meg. Tehát az, hogy például ugye ebbe a műszaki szakközépiskolába jártak mondjuk néhány 10-100-an, nekik adott volt, egyébként azon belül is ugye meg kellett azért hozzá az a tudás, amivel mondjuk ilyen dolgokat meg tudsz csinálni. Nyilván mások máshol keresték ezt a fajta, hogy is mondjam, önkifejezést, vagy a rendszerrel való szembenállást, vagy azt, hogy hogyan tudom megkerülni, kikerülni a rendszert.
amikor a szakközépiskolába bekerültem, akkor már olyan szinten tudtam programozni, sőt, akkor már elkezdtem PC-n programozni, hogy gyakorlatilag pénzért tudtam játékokat fejleszteni. Ugye sokan akkor a Novotrade-nak, akkoriban még a Novotrade-nak adtak el, aztán a Novotrade már a PC-s játékok témakörében szintén már nem mozgott, én ott nem is nagyon követtem már ezt a részét. Viszont voltak olyan lehetőségek például, hogy nagyon sok kábel tévé volt, a Budapest tévére szintén például mindenki emlékszik, és akkor ott voltak olyan játékok, amiket telefonon keresztül lehetett játszani, ilyen tilitól, és akkor a telefon gombját benyomogatta, aki betárcsázott, és akkor tudott játszani a tévén keresztül számítógépes játékokkal. Na, ezeket a játékokat például én írtam. Annak idején nagyon jó pénzeket lehetett egyébként annak idején keresni, tehát Marcali tévébe, Budapest tévébe is vittünk ilyen szoftvereket, vagy ilyen nagyon egyszerű, viszonylag gyorsan megírható játékokat, és tök jó pénzeket lehetett ezzel keresni. És akkor a csokonai pénteki kluboknak nyilván vége volt, amikor vége volt, aztán kijöttünk vagy filmnézésből, vagy másolásból, és akkor az a csapat, amivel mi így demókat írogattunk, az kitalálta, hogy ugye a Lajos, a Csokonainak a vezetője, ő még benn maradt elintézni az adminisztrációt, és akkor tudtuk, hogy melyik a trabantja, és fogtuk ezt a trabantot szépen hárman, és betuszkoltuk 3 fa közé. Hát Lajos ennek nagyon nem örült át. Ez is nekünk arról szólt, hogy bármit meg lehet csinálni. A komputer karácsony az gyakorlatilag a csokonai pénteki, meg inkább szombati kluboknak a felnadított verziója volt, és a komputer karácsony volt az, ami egy jóval nagyobb területen, általában a műegyetemnek az aulájába került megrendezésre, és akkor ott sokkal több gép fért el, meg jól lehetett rá készülni. Az volt az esemény, ami biztosította azt, hogy a csokonai viszonylag szűk köre mellett egy sokkal szélesebb körhöz eljusson az a tudás, meg hát nyilván azok a játékok, amiket szeretnének otthon kipróbálni. Ilyen szempontból sokan fel is jöttek akkor vidékről, tehát nagyon őrületesen nagy buli volt egyébként, de nagyon sokan voltak, nagyba ment ott is a másolás, meg a haverkodás, meg az ökörködés, elképesztő platform volt. Én megmondom, hogy így utólag elgondolkodva nem is értem, hogy miért nem csináltak ebből, hát nyilván karácsony egy van, de hogy miért nem csináltak ebből valami rendszeresebbet, hogy még több ember megkapja ezeket az információkat, és eljusson hozzájuk az információ, ami úgy őket érdekli. Valaki vidékről feljött, akkor hát ez habitusától függött, hogy ő mit tudott csinálni, mert voltak hát most bocsánat, de a nyálcsorgatók, akik úgy nézelődtek, stb., és akkor nem mertek semmit csinálni, de alapvetően tényleg azt kellett csinálni, hogy oda kellett menni, és hogyha valamit tetszett, akkor meg kellett kérni, hogy figyelj, itt van egy floppy lemez, vagy itt van egy kazi, másold már rá, légy szíves, és általában senki nem szokott nemet mondani. Tehát nem kértek érte pénzt, ez csak szívesség kérdése volt. Sőt, voltak, akik föl voltak már készülve az ilyen típusú másolásra, tehát volt, aki nem tudom, olyan magnókat rendelt, meg olyan magnói voltak, amiben tökéletesen jól lehetett másolni ezeket a kazettákat egy ilyen 2-szeres, 4-szeres, 8-szoros sebességgel, és akkor ezek pillanatok alatt megkapták ezeket a szoftvereket, úgyhogy alapvetően így. Aztán persze ez lehetőséget adott egyébként arra is, hogy a pesti, meg a vidéki csapatok azok így találkozzanak, és akkor egy kicsit dumáljunk, hogy na, te vagy a Mucsi, vagy a nem tudom kicsoda, és akkor jaj, hát de jó, hogy találkozunk, és tök jó pofák voltak, meg hogy előtte leleveleztük, vagy nem tudom, hát ott nagyon-nagyon meg kellett tervezni előtte, hogy hol fogunk találkozni, meg egyébként, de nem volt az, hogy figyelj, fölhívlak mobilon, ha ott vagyok, hát úgy küldök egy e-mailt. Hát a másolás azért az néha problémás volt egyébként. Elsősorban külön van a kazettánál, hogy a kazettás programlejátszásról tudni kell, hogy a kazettának volt egy olvasófeje, és ez az olvasófej általában mindenkinél máshogy állt. Ami azt is jelentette, hogy ha én lemásoltam, vagy nekem lemásolta Lajos a saját, nem tudom, magnójának a kazettát, azt utána én megpróbáltam a saját kis magnóval lejátszani, valószínűleg nem biztos, hogy sikerült egyből, úgyhogy ott elkezdeni csavargatni a kis magnófejet, szórakozni vele. De azt gondolom, hogy ez a rituálénak a része volt, tehát megszoktuk azt, hogy nem biztos, hogy abban a pillanatban, hogy a másodkazettát berakjuk majd a magnóba, le fogjuk tudni játszani. Ez volt, aki ezt úgy kerültek ki, hogy volt egy saját magnója, ami saját beállítással, meg volt egy, ami össze-vissza csavargatott, és akkor ott átmásolta magának, és a gyűjtemény az csak és kizárólag a saját fejálláshoz volt készítve. Nyilván lehetett írni hozzá rutinokat, ilyen vicces, mert a Novotrade az egy ilyen fejbeállító programot árult pénzért, hát ez egy 3-soros assembly kód egyébként, amivel azt csinálod, hogy beolvasod a magnónak a fejről érkező jelet, ezt kiküldöd mondjuk a hangcsípre, meg kiküldöd a képernyő keretére, hogy látszódjon ez a tipikus csíkozás, ami ugye ennek az időszaknak a sajátja. Lehet, hogy 5 sor volt, és akkor pillanatok alatt be tudtad ezzel állítani a magnófejet, mert már tudtad, hogy a csíkok azok így kell, hogy álljanak, nagyjából egyenesen, és a hang az ilyen szép magas sípulással szóljon. Most ez nyilván nem fogom tudni utánozni, de ez egy viszonylag egyszerű program volt, és egy egyszerűen végrehajtható valami. Megszoktuk, ez volt, hát
ma már ilyen szóba nem kerül, hogy lemásolok egy szoftvert, és akkor úristen, ez hibás, egy USB kulcsra másolom a szoftver hibás, hát nem. Tehát mi akkoriban, amikor de mondom, ez nagyjából mindenkire jellemző volt, egyszerűen nem is tudtuk, hogy ez, vagy nem sejtettük, hogy ez most illegális, mert nem is nagyon volt forrás, tehát, hogy nyilván amikor már szoftvereket törögettünk meg, akkor tudtuk, hogy hát ugye ezek a szoftverek nem véletlenül vannak védelemmel ellátva, de én szerintem jogilag még, főleg abban az időszakban, amikor mi elkezdtünk a Csokonaiba járni, még nagyon az elején nem is voltak ilyen szerzői jogi törvények, amik adott esetben ezt tiltották volna, tehát nem nagyon tudunk ki erről, nem is nagyon voltak razziák, meg ilyenek, hogy most úristen kijönnek, és akkor folyik a szoftver másolás, stb. Hát ez a BSA hozta be, aztán jóval később, és akkor ugye meg kellett tanulni Magyarországnak, meg egyébként nagyon sok közép-kelet-európai országnak, hogy srácok, a szoftvertért fizetni kell, mert az ugyanolyan szellemi termék, mint mondjuk egy zenekazetta, vagy nem tudom micsoda, és akkor igen, hát hozzá kell szoktatni. Nyilván a BSA-nak ez kinkeserves történet volt, évtizedekig telt, mire a magyar lakosságot rászoktatta arra, hogy azért vásároljatok meg a szoftvert. Ha én visszagondolok erre az időszakra, akkor ilyen nagyon kellemes és nosztalgikus érzéssel gondolok vissza. Ugye nekem ez az időszak nagyon sokat adott sikerélményben, az, hogy meg tudjuk csinálni gondolkodásban is egyébként. Tehát az, hogy viszonylag fiatalon megtanultunk programozni, az így lehetővé tette azt, hogy mi mondjuk a műegyetemen viszonylag könnyen bukásmentesen el tudjunk végezni mondjuk egy emelt szintű matekot, mert egyszerűen hozzászokott az agyunk ahhoz, hogy gondolkodjunk. Én egyébként utána nagyon más irányba mentem, mert én marketinggel kezdtem el foglalkozni, de az életemben a mai napig ott van ez a rész, mert a digitális marketingen belül nyilván foglalkozunk webfejlesztéssel, egyebekkel, tehát hogy ez benne van. Meg egyébként ezt így zárójelesen mondom el, én pár évvel ezelőtt összeraktam egy ilyen virtualconsoles.com címen elérhető weboldalt, ahol azt hiszem most már 8 vagy 9 ilyen régi számítógéppel meg konzollal lehet úgy játszani, hogy föltöltöd a saját kis romodat, tehát nincs rajta semmilyen nem jogtiszta tartalom, hogyha van valahonnan, valamilyen forrásból neked egy játékod, akkor azt fel tudod tölteni, és online böngészőben mindenféle telepítés, meg egyéb szoftver nélkül tudsz el játszani. Tehát nekem elképesztően sokat adott. Nyilván ebben egyébként az édesapám volt egy ilyen nagyon nagy kulcs, hogy ő elindított ezen a területen azzal, hogy nem tudom, nem távirányítós autót, meg nem kis mozdonyt kaptam, hanem egy számítógépet, és akkor azzal valamit kellett kezdeni, és lehetett vele nagyon sok mindent kezdeni. Ezek a csapatok, meg a Csokonain belül alakult ilyen demoszken csapatok, meg játékfejlesztők, ezek ilyen kis szubkultúrák voltak, vagy hát ez volt maga a szubkultúra, aminek megvoltak azért a maga íratlan szabályai. Tehát, hogyha valaki a másiktól látott valami klassz dolgot, és akkor azt megcsinálta a saját kis demójában, és akkor ott azt nyilván kreditálni kellett, azt illet, mert hogyha nem, akkor az például a disznóság volt. Tehát, hogy ilyen szempontból is, vagy ilyen területen is kiterjedt azt, hogy mi odafigyelünk egymásra, nem lopjuk el egymás ötleteit. Nagyon fontos volt az hogy nem kérünk semmiért pénzt, tehát ez teljesen kulcs volt ebben a történetben. Egyébként eszébe nem jutott senkinek se ilyenekért pénzt kérni, tehát hogy most azért, hogy nem tudom, megírok egy valamit. Sőt, volt olyan, még arra is emlékszem, hogy Novotrade-ba egyik barátom eladott egy játékot, aminek én írtam a zenéjét, meg a zeneletöltő rutinját, és akkor az egyik srác megírta hozzá a sprite-ot, tehát azt, hogy az a labda az úgy szépen jelenjen meg ebben a kódban, és akkor hát nem is tudom, hogy akartunk-e aztán végül ebből valamit kapni, tehát kólát kértünk érte, vagy nem tudom, tehát hogy ilyen szinten ment az egész történet, hogy tényleg ilyen szívességi alapon a tudás mint olyan, és mondom, a kihívásnak való megfelelés, ez egy nagyon fontos dolog volt ebben. Olyan volt, mintha mindenki minden egyes nap egy ilyen 4x100 méteres futóversenyen vett volna részt, és minden egyes nap meg akarta nyerni ezt a 4x100-as futóversenyt a csapattagjaival, és ez éveken keresztül ment egyébként. Ugye felmerül az emberbe a kérdés, hogy mi számított akkor elismerésnek, mert ugye nem volt internet, meg egyáltalán a kapcsolattartás, ez baromi nehézkes volt, talán a posta az, ami működött, meg később aztán ugye megjelentek a BBS-ek. Az elismerés az volt, amikor valaki bevitte a saját kis demóját például a Csokonaimmal, és akkor ott hirtelen így az emberek így, mint a vákuum alakult volna ki, rácuppantak, és akkor elkezdték nézni, hogy hú, ez igen. És ez igaz volt arra is, hogyha valaki bevitt valamit, vagy hogyha
nem tudom, egy másik csapat Kecskemétről bárhonnan valahogy eljuttatott swappereken keresztül akár saját demóját, és akkor ugyanez volt, és akkor utána ezeknek megjelentek lenyomatai másik demókba, tehát hogyha valaki kitalált például Demoscanben valami teljesen új technológiát, akkor utána ezek megjelentek máshol is, de ezeket kreditálták, tehát azt mondták, hogy igen, köszönjük az ötletet XYZ, de most már mi is meg tudjuk csinálni. Tehát, hogy ezek megvoltak, és ezek mindig belekerültek általában. Ha nem, annak azért voltak nagyon komoly következményes, akkor mentek ezek a fakolások, ami azért a Demoscannek szintén sajátja. Hát a klub tagság egyébként, ugye arról beszéltem már, hogy hogyan nézett ki ez kor szempontjából, hát nemek szempontjából meg nem nagyon van miről beszélni, mert általában ezek csak fiúk meg pasik voltak, inkább fiúk, kisfiúk jellemzően. Nagyon ritkán lányok is hozzánk csapottak, de az inkább az volt, hogy a nem tudom, XY-nak a húga, meg a nővére, aki jó fej, és akkor ők ott voltak, de alapvetően ez egy teljesen fiúterep volt, mint ahogy egyébként még a mai napig is sajnálatos módon egyébként inkább férfiak a programozók, meg akik a számítógéphez értenek, miközben hát nők között is zseniális programozók vannak egyébként. Például megdöbbent ugye a Commodore 64-nek azt a kis joystickos verzióját, amit nagyjából 15-20 évvel ezelőtt jelent meg, amikor egy chipbe belezsúfolták a Commodore 64-et, azt egy hölgy tervezte, és tök jó, tehát ez egy tök szuper dolog. Az, hogy hány darab ilyen ember volt, aki mondjuk ilyen szinten művelte ezt az egészet, arra, hát Pesten szerintem ez a néhány száz, és akkor a néhány ezer talán az lehet a reális. Nyilván az, hogy hányan használták ezeknek az eredményét, meg hány embernek volt Commodore 64-e, meg plusz ez egy jóval nagyobb szám lehet, de azért ez a néhány százas lehetett itt talán a jó szám.